Törölget a most meg. Nem szabad így forgatni sem. Mind a kettő forgat. Nem. És nekünk Le fog esni. De neked Hajrá! Instrukciót. Le fog esni. Fúj már rájuk, hogy ne timoljuk. Nem kell szóval kötni. Engem kell felkötni. Igen, bármikor. Kikamerázik. Gyerünk már Gergő, hagyomány kicsi kedvéért. Ó. Az sem lehet. Nem szabad. Nézd, Gergő. És az én hajam hogy nézett ki? Szána. Na. Hát majd utána én is kamerázok, na. Új. Gyerünk. Gyere, nézd ide. Milyen finom villám. látom, mosod is. Gyere, tudod milyen egy finom villával? De ne nyúljál a kamerát. Így is rohadt finom, nem tudja. Úgy, nyalajat szépen elrohadt. Tiszta fehér szád, mit csináltál? Jaj, de van nagy csodda. Még mindig van ott. Nem vagy. Most lehet, na. Ami semmit, még jó, hogy ennem kell. Ha meg, hogyha megtartod a tányért szét, akkor tudod így forgatni. De jó! A kezedet hagyj ki, Nem, hogy bele vagyok most egész teljesben. gyerünk már! 2 percig kiszkötve. Bírom magad. Én is. Igen. Tudod, mi a baj? Tartod legalább. Hova még egy finom? Engem is megszivatott, mondom, miért nincsen teljesen a bele, még a tortai felét rádobta az enyémre. Azt ilyen követni. Nem ott rajta. Hallod? Szabad a tortát. Van még benne? Nem. Jó, hogy a bókrára, mit a fejlek. Kiszirapjára? Gratálni. Arról jött ki. Ajjaj! De ez, hogy megvan videón, van bizonyítás. Föl fog mosni, látod? Ó, ezek posok takarítok. Jaj, de finom, igaz? Én úgy tudtam, hogy Fannival hétszer értetek. Te főzöl, mosolt a felét, ő pedig nézi a tévét. Jaj, a kezét. Finomból sliccel, Egyél már kevésem nem volt. gatyával. Honnan is van? Engem nem zavar. És az megy YouTube-ra. De nem lesz valakinek van a szénre! Várjátok, mert az 1 éves megvan, amikor belemászott a tortáját. Jó, mellé rakjuk Ez jó ötlet, ez jó ötlet. Soha csináltam, de 1 évesen valahogy így. Mi van? Elvágva férbe. Nem akkor. Csipra szememet. Aztán az ég. Messi, meg picit piros. Picit mohó. Na, na egyed. Még
Még az álláról is csöpög. Az egész olyan. Fogod egy tálcát és alárakod. Igen már, Gergely. Hozzá már. Gyeri, elcsöppentő. Frici, legalább ezt te csináltad vele? Nem. Akkor ki? Nézd, előre, mellettem. Mi van? Jó, hogy neked ilyen. Nem baj. Én Luka is a fel. Aljál, ez az, aljál. Köszöntem, de nem arra gondoltam, hogy az drámák. Te cuki kutyádra. Annyi a különbség, hogyha nem vagy cuki. De, Valami fordítását. ezzel az arccal szerintem nem. Éppen kimenni, és a Fanni is megijedne. Visszafutna Balatont. Hallod, ezt elküldöm majd Fanninak Facebookon. Akkor mindenki látja. Hallod? Mit csináltad? Hogy ilyen hülye barátja van. Hallod? Igen. Mit csináltad Fanninak? Az a pillanatán van tészem. Ott szeretem is remélem, mert napulra látok. De fogja, az az a szírem. Mi nincsen? Akkor őt kerestem Gyórán keresztül. Jó, csak vele te voltál fontos. Jó. Tudtál ma bele. Egyél. Azt egy istereset posol. De nálat. Olyan pénző, hogy Amerika mi volt, hogy érezzük ott a magunkat. És hogy takarítsuk ilyen védők. Popkepével. Egyébként jó, hogy nem lehet lehúzni a végsét annálsa. Akkor a radiátorok vagy. Róla szerintetem. Ja, amúgy holnaptól ne keressetek anyumát. De legalább a videóban nem mondjad már. Ja. Mert ott leszek a szobámban. Gyors kivítás. Jajjaj. Hát igen, így van normálisan, amit villával szednek szét. Így néz ki egyben. Mondtál, hogy ez nem volt. Nem, azt is ki kell tisztálni. Kinyalja. Mit nyalt ki a lapét? A tányja, hogy tiszta legyen. Én meg mást. Vaja, mellették. Mindjárt jöttni azt a vicc. Ja, tudom, nem baj. Felpuff. Mindjárt olyan lepuffot kapok, hogy felpuffat. Én se ütni. Eddig egy simogatást éreztem. Jó, akkor most így és így. Ezt most szeretni? Meg a jobb lábamtól. Már vesztek van. Na. Vissza gyorsan, csak az arcodat így utoljára. Még vettem meg előtt. Szép vagy. Most olyan! Ez a pánikmódszer tartál. És most hogy néz ki? Légon szagú, nem fáj hasonló, mint a rohadás. Aztán csak azt fogjuk valami, hogy Gergelynek ütingom szagától bérzik. Na ez jó lesz. Már nem fáj. Nézzük meg a videót. Az konkrétan mindjárt csíkvetnél tartunk. De nem vettem is vele, és még hülyiséget is adok, szóval belefér. Jó,
Szóval